Amúgy. Hogy jó Istenem! Engedjétek meg bejelentsem új showvévőnket és a Joiner zászló hajójának vívőjét, kedves barátomat, aki most egy bejelentésre fordul országunk hallgatósága, Köszönöm. Hajrá Magyarország, hajrá magyarok, ezzel kezdeném gondolataimat. Tisztelt barátaim, kedves egyegyűltek, drága magyar testvéreim, akik a haza ügyének, szaksának, alapításának szempontjából kompetensnek érzitek magatokat. Mindenkit szeretnék megkérni arra, hogy a mai szép napon rádiónk egy éves születésnapján első körben is helyezzen el az álmszában egy antennát, hogy jobban tudjon minket fogni. Köszönöm. Ezen túlmenően pedig szeretnék kérni mindenkit, hogy a 1,5-2 millió forintos támogatást. A bankszámlaszámot mindenkinek e-mailben el fogjuk juttatni. Ennek érdekében mindenkinek kívánunk sok erőt, egészséget a munkájához a továbbiakban. Hallgassatok minket nagyon sokat, és köszönjük szépen, hogy itt vagytok velünk. Szeretettel üdvözlünk mindenkit. Joiner, Magyarország, hajrá mindenki! Köszönöm!